Monoton ügyet a süppedő homokon a sivatag lova, a tétó, a deve, tova. Hátár ezekben mozog a kúp alakú hú. Helyzete nem szerencsés, apró szemcsés homokkal telve, a füle, a nyelve. Sóvár szeme kutat, még 5-6 nap kullogvaktat, az itató távol, olyan tentől messze még az oázis. Erre utal az alábbi fohász is. Tevék, ura! Te tevévé engem eleve, te veled nem ér fel, te a fej tétova veleje, te terved veté a temevedelő tavaly távol, de tévedvé a vélvén, vén híved nevet feledve, elvetemedve vádol. Nem! Vidd te lelkem hova tovább toba, mivel lehet vett vedelbe, feltekerve, nem vedelve lett betelve, a te tevét szenvedelme, a te nevedbe legyen neveletlen temetetem eltemetve. S evezve a vasebe, de elkérjék kívülával hevelte be.